Sziasztok! Kipróbáltam a drónt, kimentem végre a terepre is, hogy egy kicsit gyakoroljak. Majd mutatni fogok pár felvételt a minőségről, szerintem nagyon szép felvételt készít. Kicsit még tanulni kell, sőt nem kicsit, sokat. És próbáltam azt az időpontot kiválasztani, amikor nincsen szél, viszont ma nem is volt szél, de ahogy kimentem a rétre, a mezőre, feltámadt, úgyhogy kicsit körülményes volt a dolog. De azért egy jó 20 percet repültem a drónocskával, csináltam mindenféle próbákat, az eddigi legmagasabb pont, amire föl mertem menni vele, az 50 méter volt. Ugye a jogosítványban megvan szabva, hogy meddig mehetünk ugye fel 120 méterig, de hát nekem ez az 50 méter is borzasztó magasnak tűnt. Már alig láttam a drónt, olyan magasan volt, ez az 50 méter, ez azt jelenti. Egyébként meg a felvételeken az 50 méter szerintem untig elég, tehát nagyon szép légi felvételeket lehet majd itt csinálni. Úgyhogy összevágtam nektek a videót, remélem, hogy tetszeni fog, nekem nagyon tetszik, nagyon élveztem. Ez a 20 perc úgy elrepült, mint a sic, úgyhogy majd még folytatom, de most egyelőre a szél miatt, meg a nagyon nagy meleg miatt egy kicsit szüneteltetem, de mindenféleképpen jönnek majd a drónos videók, kövessétek, sziasztok! I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I am cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. Never forget this day. I'll never forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray. I'll never forget this day. I'll never forget this day. Forget this day. I'll never forget this day. I'm gonna throw my
feel I'm done, and I'm cursed by every day till my time is gone. I've never felt this way before, and now I know this all for sure. I won't forget your last betray, I'll never forget this day.